And all the authors, please take your seats. All the authors will get their digital translations via email. Into Romania. Ok. Deci, suntem la a 11-a ediția Festivalului de proză scurtă de la Chichime, a doua găzduire după cea din 2014, realizată la Biblioteca Județeană Timiș. Aici sunt 8 autori. Traducerile tuturor prozelor sunt spre distribuire aici. Fiecare teanc reprezintă un autor. Fiind mulți autori, ideea este să nu se citească mai mult de 3 pagini fiecare, tocmai ca să nu citim 30-40 de pagini într-o seară. Prin traducerea domnului Gerasim, după ce se citește proză, fiecare dintre dumneavoastră primind traducerea în română, o să putem face o discuție, o dezbatere despre ce înseamnă proza scurtă în țările din care vin autorii. Respectiv și nu numai. Până la urmă și ce înseamnă proza scurtă în sine. Autorii sunt Denis Ciocici, Elena Marinco, Miroslav Ciurici, Ala Gorbunova, Arian Leca, Zelinil Periș, Ilka Pap, Tuve Ar. Eu zic să we can begin, so to speak, from the end of the list, which is accidental, taking it towards the beginning. So, Mrs. Tuve Ar, please. And what about the copies? You will get them. You will get them and they will be spread. Afterwards? Yes. The translations are here. And they can be spread. În român. Care sunt? Do you have the text in English now? I just gave it to you. In Finnish. Read in Finnish because it's better. We all know English. Yes, and they are translated in Romanian and they will watch the text in Romanian. Yes, ideea este să se citească în finlandeză, nu în engleză. Ca știm toți. Să auzim finlandeza so that we can grasp Finnish, so to speak, as a language. The texts are in Romanian. Traducerile au fost făcute de Borco Ilin și Dana Crăciun. Și ideea este, pe cât se poate, să citim fiecare în limba lui. The idea is to read in your native language. Not in English, which is the most non-native language, so to speak, for most That's why we thought it would be convenient for us to be able to read each other, because we don't understand each other's languages. Yes, so, we will. While we are reading. But if that's not possible, it's okay. Okay, please start reading. Okay. Acolo stă în lumina reflectată. In the light position. Hello everyone, I'm Tuve Aro. Nice to be here. I'm going to read a very short text from my collection from 2012. It's called The Desire Machine. And the concept is that all the short stories are named after a famous film. And this is called The Andalusian Dog. Andalusialainen koira. Opiskeluaikojeni lopulla näin eräässä myymälässä julisteen, jossa luki Cadiz. Siinä mustamekkoinen nainen nojasi punaiseen seinään sylissään kissaa. 8 vuotta myöhemmin etsin punaista seinää Etelä-Espanjassa. Cordobassa kävelin kujilla, katselin ihmisiä ja tunsin uupumusta. Kukaan ei näyttänyt tutulta. Kuumuuskin tuntui ihollani vieraalta. Pysähdyin kahvilaan, jonka omistaja soitti bandoneonia. Mies katsoi minua koko soittonsa ajan. Hänen hiuksensa roikkuivat mustan hatun alta kuin raskaat joukitupat, eikä hänellä ollut suussaan kuin 3 hammasta. Tämä näytti hyvin surulliselta. Minun oli lähdettävä. Granadassa makasin hotellissa 3 päivää. En kyennyt liikkumaan. Joku koputti oveen ja yritin pysyä mahdollisimman hiljaa.
Ovi avautui. Siellä oli nainen, jolla oli hyvin tuuheat kulmakarvat. Hän kannatteli käsissään laakeaa kulhoa, josta nousi höyryä. Acqui tiene. Hän laski kulhon yöpöydälleni. Hänen käsissään oli ruskeita pilkkuja. Gracias, puskasin käheästi. Kulhossa oli kuumaa keittoa, jossa kellui leivänpalasia. Lusikoin astian tyhjäksi ja nuolin sen. Pukeuduin ja lähdin ulos etsimään lisää ruokaa. Ilta hämärtyi, kävelin torin poikki, näin pyyhkysiä. Keltasilmäinen kissa jahtasi niitä välillä hiipien, välillä syöksyen pusikoihin. Se sai yhden kiinni ja levitti saaliinsa mukulakiville. Linnun nokka ja vatsa olivat auki. Haukkailin chorizo voileipää ja katselin aterioivaa kissaa, joka ei ollut sama kuin julisteessa. Taivaalla täysikuun poikki liukui teräväreunainen pilvi. Aamulla päätin kiivetä kukkulalle, jonka huipulla kohusi punainen palatsi. Ylitin Muratin peittämän kivisen sillan ja jatkoin polulle. Nousu oli pitkä. Sandaalin remmi painoi vasempaan nilkkaani verta vuotavan hiertymän. Ohitseni käveli ruotsalaisia ja japanilaisia ja muutama venäläinen. He puhuivat paljon, eivätkä pysähtyneet hetkeksikään. Ylhäällä näin savimuurien ympäröivän palatsin. Mosaikkikoristeisten pylväikköjen keskellä lyrisi suihkulähde. Seisoin näköalatasanteella, ympärilläni sinisiä, keltaisia ja valkoisia kukkia. Alhaalla näkyi laakso ja kaupunki. Se näytti tyhjältä ja elottomalta, vaikka juuri tunteja aiemmin olin pujotellut kaduilla ihmisten lomassa. Vierelleni seisova saksalainen hymyili. Hänen leukansa oli ajeltu, mutta jokaisesta ihohuokusesta näytti puskavan uutta karvaa. Katsoin häneen, katsoin kaupunkiin. Katsoin taas häneen ja parta oli jälleen pitempi. Very beautiful, hän sanoi aksentilla. Yes, very, vastasin. Mies ei jättänyt minua rauhaan, vaan ilmestyi aina samalle muurin pätkälle tai penkille kuin minä. Käännyin hänestä pois. Junassa matkalla Cadisiin nukahdin. Kahlasin turkoisessa vedessä, joka ulottui ensin vyötäisiini ja sitten sääriini. Lopulta saavuin rantaan. Hiekkainen maa tuntui tutulta ja tukevalta jalkojen alla. Koskettelin ja taputtelin sitä. Olin helpottunut. Heräsin konduktöörin ääneen, joka tivasi lippua. Saavuin alkuperäisen suunnitelmani määränpäähän. Etsin heti asemalta punaista seinää. Ostin pienestä liikkeestä mustan mekon. Se oli kaunis, mutta pussitti hieman päälläni, sillä olin laihtunut. Näin pylväillä koristellun kaupungintalon, jonka päällä oli kuulun näköinen torni. Vanhassa kaupungissa kiipesin valkoisen katedraalin portaita ja kiskoin raskaan näköisen puuoven ripaa päästäkseni viileään. Nähdessäni nuoren lettitukkaisen tytön ylittävän katua, ajattelin Susannaa. Minun piti pysähtyä ja ottaa tukea seinästä. Hän oli ollut minulle läheinen, läheisempi kuin kukaan ja ainoa, joka ymmärsi. Mutta viime aikoina hän oli muuttunut. Jotakin tummaa ja raskasta oli noussut ystävyytemme eteen. Ja Susanna oli sanonut pahasti miehestä, johon olin syvästi rakastunut. Hän oli oikeassa. Mies ei tehnyt koskaan päätöksiä, eikä meillä ollut tulevaisuutta. Mutta miksi hänen piti sanoa se? Keskellä katua aurinko tuntui lävistävän vasemman puolen päästäni. Kyynelät puristuivat silmistäni kuin pienet kirvelevät oliivit. 3 päivää koitin nuuhkia tuoksuja ja katsella elämää ympärilläni. Ostin punaisen korallikaulakorun. Ikkunan heijastuksessa näytin joltakulta toiselta. Pikkubistron tiskillä tilasin viiniä nuorelta mieheltä, jolla oli sirot kulmikkaat hartiat. Hänen käsivartensa liikkuivat pehmeästi ja nopeasti hänen avatessaan pullon ja kaataessaan viinin raskaaseen käsin kohallettuun lasiin. Katsoessani häntä silmiin tiesin, että jos haluaisin, hän olisi minun ainakin yhden yön. Menin pöytään, käännyin miehen selin enkä katsonut hänen enää kertaakaan. Kun hän toi lisää viiniä, tarkastelin laukusta kaivamaani puhelinta, jossa oli viesti Susannalta. Katselin sanoja, mutta vastannut hänelle. 3 viestiä isältä, jolla oli dementia. Isä ei muistanut lähettäneensä viestejä. Saati, että minä olin Espanjassa, enkä voisi lähteä puistokävelylle Haagaan. Työnsin puhelimen takaisin laukkuun. Pöydän ylle heittyi varjo. Se kuului miehelle, joka oli ruma aivan erityisellä tavalla.
Hänen niskansa oli leveä ja kyyry, tukkansa musta ja takkuinen. Hänellä oli pistävän siniset silmät, laajasieraiminen nenä ja arpia koko käsivarren mitalta. Hän seisoi ja katseli minua. Nousin ylös ja kävelimme Vaiti-hotelliin. Huoneessa hän ei katsonut minua, vaan istuutui ikkunan ääressä olevalle tuolille hajareisin. Riisuin alushousut, mutta kun ajoin riisua mekon, hän teki estävän eleen kädellään. Menin istumaan miehen syliin, selkä häneen päin. Tunsin miehen paisuvan housujen sisällä. Avasin vetoketjun. En nähnyt elintä, mutta tunsin sen olevan hämmästyttävän suuri. Kohensin asentoon ja aloin asetella miestä sisään. Se ei käynyt vaivattomasti, koko eromme oli niin merkittävä. Lopulta hän liikkui sisään niin hitaasti, minusta kuului voihkaisu, mutta hänestä ei mitään. Hän tarttui lantiooni molemmin käsin ja alkoi liikutella minua sylissään. Liikkuessani ylös alas silmäilin huonetta, joka oli pieni ja niukasti kalustettu. Pöydällä oli valokuva naisesta, joka teki jotain outoa käsityötä. Sänky oli kapea ja peitelty valkoisella virkatulla liinalla. Seinällä roikkui kulunut krusifiksi. Ajattelin miestä, joka ei osannut tehdä päätöksiä ja joka oli saattanut minut vuosiksi syviin vesiin. Hän oli nostanut minut ylös puhelinsoitolle ja antanut vajota taas. Nyt, ensimmäistä kertaa, ajatus hänestä ei saanut hampaitani vihlomaan ja vatsaani puristumaan nyrkiksi. Thank you. The two translations, so it's quite a privilege to hear the language itself beyond the literature as the translations were distributed in Romanian and in English both. So the next author after finishing reading, we'll discuss. The next author to read is Jelena Marinko. Yes. Toate translations are here. Traducerile în română sunt aici. Hello, I'm going to read one of my short stories called Cats. Some of you heard it yesterday, but you should listen again. Mačke. Stari Mak je voleo da jede mak i imao je matorog mačora koji se zvao Mak. Jedne večeri Mak je sedao na temu i glancao u boca. Lenio se pitajući ima li smisla da ustane, na nišan i usmrti neko od balskih ptica koje su svakim zamahom krila bile se bliže zapadu. Ipak sumrak je bio omamljujuće preoblačen i bevičast, te je podsjetio Maka na čistotu kako jedino životinjski život može da ima. Pre 10 godina ona najudaljenija ptica ležela bi mrtva i ptičja krv bi šikljala ispod njenog desnog kriva na zemlju, a Mak bi je posle očaru broj ispekao, a meso bi podelio sa očarom Maka. Ali život jedne životinje, makar ona bila i ptica, sada je značio više. Te večeri starac se sedao na tremu, okrenut kružičasto osenčenoj blatnoj ravnici i posmatrao velikog žutog mačora kako se sporo i s dosadom dovlači do trema, kroz okopanu baštu. Starac je spustio pušku, seo na iskrzanu pletenu ležaljku i dozvao životinju. Balske ptice su kričale u daljini i ureći se svom blatnom staništu. Vetar još uvek duvao toplo, ali vazduh je miris oplo, mirisao na hladno vino i uspelo brašno. Mak se onda skupčao oko njegovih nogu. Svake večeri i svakog jutra starac je hranio mačka. Izlazio je na trem noseći u ruci limenu činio s hlebom nadobljenim u mleko ili istiskanim svinjskim mesom. Hranu ponekad posebno pripremljenu za životinju, a najčešće ostatke sopstvenog obroka. Mačar je tačno znao da je vreme za jelo, te bi se svakog jutra i svake večeri u tačno vreme pojavljivao na tremu i okupirao teritoriju pred pragom, nestrpljenjem očekujući svoju porciju i gravljivo upirući zvernje oči u kvaku. Pomeranje kvake nadole uzrokovalo je pravu pomagu. Mačar bi se pribio uz vrata, a starac je gledao s odobravanjem kako se pređutno daje nekome ko se srčano bori za ono što mu pravi Boga pripada. Starca bi međutim ubrzo izmorala ta igra mačke i miša u kojoj su uloge bile izokrenute i on bi odgurnuo mačka nogom kako bi mogao da spusti limenu činiju na pod. Mačak bi za trenutak stajao pokoleban, ali onda bi zagnjurio njušku u hranu i halapljivo gutao. Starac bi ga zadovoljno posmatrao, ponekad skrećući pogled i usmeravajući ga k sumraku ili svitanju. Jedne večeri Mak je ponovo sedao na tremu. Starčeve oči, krupne i vlažne, bile su zatvorene, a njegova loše počešćena bela kosa delovala još svetlije u umornom koloritu tamnog proleća. Mačar se rasputnuo i postao trom. Sve sporije se peo na ambar i sve više vremena mu je trebalo da od Krupače preko bašte stigne do trema. Najposle bi se ipak nekako dogegao i onda se spuštao krstačevih nogu.
Cvetovi maka izgledali su kao krvave mrlje u tami tvrde zemlje i ravne noći. Isijavali su nešto kroz sumrak, a vazduh je širio njihov miris. Nekada je taj miris čoveka podsjećao na slatko. Sada podsjeća ga na taminu. Jednog jutra mak istresao čaure maka, pod prstima mu je šuštalo crno seme i padalo u vreću. Sve na njega delovalo uspavljujuće. I čisto nevino plavo nebo, čak i nakišeni oblaci boje pomoranđe koji su pakosno naluvali na horizontu. Tužno je sanjao te noći. Bilo je veče i mrak kroz ambar dopirao do izbetoniranog prilaza u vidu svetlosnih traka koje su propuštale drvene grede na ambaru. Glasan zvuk je prostrujao njime. Kao da su u tom istom ambaru krpa kukuruza survala na betonski pod iz uredno naslagane gomile. Mak se u snu uplašio, da nisu kukuruzi pali na mačka i ubili ga. Potrčao je niz prilaz i našao se pred medvevinama koje vode gore. Popeo se. Crveni sumrak rastretao se nad njim, poput krvave ruže koju je video na nečim iskrzanom vojničkom kaputu, negdje u ratu. Gomila kukuruza bila je uredno naslagana kao i u stvarnosti, ali se sada čuo neki drugi zvuk. Sve jače i jače, jače i jače, poznati zvuk, mjaukanje. Kao čopor mačaka koji se približava. Osvrnuo se i pogledao u pravcu potrke po dvorištu. Nikakvih mačaka nije bilo. Jače i jače, jače. Mak se probudio kada je shvatio da mjauče on sam. Primetio je da mačak se manje jede i ženke su ga izbjegavale. Dotatura bi se kao pijeni seo na tren. Lizao se i čistio od buva. Zaspao. Bilo je trenutaka kada je mak mislio da mali plače. Oči su mu bile gotovo suzne, a zenice se pokretale sporo i nezainteresovano. Starac dobaci jednu praznu čauru do maka. Nema reakcije. Zatim ubaci jednu punu čauru na glavu. Mačak se promeškolji i pogleda ga sažaljivo i okreće se na drugu stranu. Ovo je bio jedan od tih trenutaka. Jedne večeri mak je zatekao mačora na zidiću ispod ambara. Padala je kiša i sve se slivalo niz betonski prilaz. Voda, prašnicu, seno i plačići maltera. Tresa grmljavine prolamao je vazdušnu stupninu i starac izašao da proveri. Možda je mak na tremu, uprkos tome što ga nešto ređe viđao tih dana. Onda je ugledao malu priliku na zidiću, obličje koje mu je u prvi mah, osvetljeno belim zrakom munje, izgledalo kao nekakva sabla s onoga sveta. Prekorao je sebe zbog staračke nevidelosti i navukao olindravu kožu preko leđa što je brže mogao. Na zidiću je sedao mak, skupljen, izubijan i krvav i mjaukao jedva čujnim tonom. Svake večeri i svakog jutra davao mu na hranu i menjao slamu kojom je postavio korpu. Prvih nekoliko dana mak nije bio u stanju da otvori usta niti da se pomera. Starac je pronašao nekakvu štrceljku, pa mu je kapao mleko i trpao mu komadiće mesa u usta. Često je mak pred starim novinama i otvarao vrata kako bi provetrio mali hodnik. Mačora je za to vreme sklanio u svoju sobu. Dešavalo se da se mačor duže vreme uopšte ne pomeri. I starac bi tada sedeo nepomičan i posmatrao u zamodnim prostorom. Kao da sam mrtav, mislio bi mak. Mačor se pridigao, ali vukao je jednu nogu. Nije mogao da sedi kao sve mačke, niti da se skuča. Jedno oko mu je bilo delimično zatvoreno, pa je morao da čkije. Mak nije bio načisto s tim, izgleda li mačak smešno ili užasno. Kad god ne bi bio zauzet poslovima u dvorištu, držao ga u krilu i mazio. Mačorova fina žutkasta dlaka prolazila mu je kroz prste. Mačak se linjao, iako nije bilo uobičajeno vreme za to. Starac je pomislio kako je to linjanje isto što i ćelavljenje kod staraca, samo što je kod ljudi to gubljenje dlaka na opozivu, a mačke su izuzete od toga. Njegovo mačoru dlaka će se obnoviti. On još uvijek ima u kosu, iako sedi. Nasmeo se gropotom i pomazio mačku. Ha, mi se još dobro držimo, mak. Držimo se. Jednog jutra mak se nije vratio i starac je pomislio, mačke znaju. Čitao je o tomu u nekom časopisu pre mnogo godina. Kao što donose svom gazde lovinu, miša ili pticu, tako odu što dalje od kuće kada ostajeće crći. Dostojanstveno. Nema više trofeja, nema više života. Mak je dugo stao i piljao jutarnji vazduh. Sunce se polako dizalo, žarići kao mače oko u mraku. Jedne večeri mak je opet svetao, a mesec je kroz hodnik bacao svoje trake na beton. Sve je bilo crveno. I mak, i sumrak, i tragovi krvi na gredama ambara, ostavljeni da se crvene, nakon što je mak precizno nišanio svoju slepočnicu i izbacio u vodu. The idea is to do it starting now, to have each author coming forward to read say a few words about him. And we shall translate it live. So, saying a few words about the books he has published, the publishing houses, and so on. A few words so that we can have a verbal visit card, so to speak. Ilka Pap, please.
știi și românești din Cluj. Da, deci poți să spui în română. Ok, mersi. Bună seara tuturor! Că vă știți, deja ați vorbit între voi cu ceilalți. Da, deci eu m-am născut într-adevăr în România, deși acum stau în Ungaria și scriu în maghiară. Am publicat o singură carte, un volum de povestiri și cam asta este. Și, da, și îmi pare foarte, foarte bine. O să citești ori în română, ori în maghiară, cum vrei. Aș prefera să citesc în maghiară, dacă se poate, pentru așa am spus. Și îmi pare foarte bine că sunt aici. Da. Pot să citesc? Da. Nagyapó kesztyűcskéje. Nagyapó szakálla vattából volt, az arca pedig ráncos kreppapírból. A keze remegett, úgyhogy szinte mindig kilötyögtette a teját, de a szeme szép volt. Szerettem nézni, ahogy esténként olvasgat valami régi könyvet, az olajlámpa fénye mellett hunyorogva, mert a kunyhóban nem volt bevezetve a villany, és közben imbolyog előre-hátra a hintaszékében, a szemes sarka pedig időnként finoman elmosolyodik. Ebből mindig kitaláltam, hol tart, mert már kívülről ismertem az összes könyvét. Így teltek az estéink. Ő hintázott, én meg bámultam, és időnként, ha eluntam a bámulást, körbegörögtem a tolószékemben. Nagyapó ezt nem szerette, mert a kerekek csúnya hangot adtak ki az egyenetlen deszkapadlón. De engem attól még nagyon szeretett. Azt mondta, szép kislány volnék, ha nem lennének torzak a vonásaim, csökevényes a lábam, és szétkoncsolt mind a két kezem. Én pedig örültem, hogy van bennem valami, amit kedvel. Hosszú göndörhajam volt, egy kicsit vöröses, és nagyapó azt mondta, hogy az orrtövem szeplős, habár én ezt még sohasem láttam, mert a kunyhónkban nem volt tükör sem, és a pocsolyák fölé nem tudtam a tolószékből annyira kihajolni, hogy a vonásaimat tisztán kivegyem. Minden esetre azt is mondta nagyapó, hogy ezek az én szexepírjeim, és majd, ha családom lesz, és saját gyerekeim, igyekezzem, hogy tőlem csak ezt a két dolgot örököljék, mert a többivel nem mennek majd semmire. Egyelőre azonban nehéz volt arra gondolni, hogy családom lesz meg gyerekeim, mert nagyapón kívül nem ismertem senkit. Nálunk az erdő szélén nem jártak emberek, és nagyapó nem is szerette volna, ha járnának, azt mondta, fél, hogy undorodnának tőlem. Ha elment a faluba, sohasem vitt magával, és ha az erdőben sétáltatott, mindig elbújtunk, ha idegeneket hallottam közeledni. Nekem kellett figyelmeztetnem, mert ő már rosszul hallott. Persze időnként kedvem lett volna bevárni a szembejövőket, és beszédben legyedni velük. Ezt a kifejezést nagyapó egyik könyvéből tanultam, és nagyon megtetszett. Évekig terveztem, hogy egyszer majd beszédben legyedek valakivel. De nem akartam megharagítani nagyapót, meg féltem is, hogy mi lesz, ha azok az idegenek majd tényleg undorodnak, és nem akarnak beszélgetni. Nagyapó kesztyűcskének szólított, a szép párpiros kesztyű miatt, amit mindig hordtam, hogy ne lehessen látni az újatlan kézfejemet. Aztán egy napon, kellemes szeptemberi vagy október elejé nap volt, nem emlékszem pontosan, de nyírkos volt a fű, és boszorkánygyűrűkben tolongtak a gombák. Kitolt engem nagyapó az erdőbe friss levegőt szívni. Hallgattuk a madarakat. Dalolni nem daloltak, de egy szajkó sikoltozott, egy harfály pedig kopácsolt, amitől megfájdult a fejem, mivel nagyon érzékeny vagyok az éles és erős hangokra. Viszont nagyapó azt mondta, hogy ez a természet muzsikája, én pedig nem akartam kiábrándítani, úgyhogy inkább nem árultam el neki, mi a véleményem a természetről, aminek köszönhetően nincsenek ujjaim a kezemben, és ami véleményem szerint csak arra vár, hogy valahol elpusztulja, oszlani kezdje, ő pedig birtokába vehessen, és legjobb látása szerint felélhessen. Hogy bogáncsa resszen gyökeret a hasamba, és mókusok kölykezzenek a fejembe. Barangoltunk a fák között, zavartalanul, mert senki nem járt rajtunk kívül arra felé, és mindketten a nyírkos avart kémleltük. Én a pókokat, 100 lábúakat és házatlan csigákat számoltam. Nagyapó gombát gyűjtött. A gombák egy részéből ebédet szokott készíteni,
megfőzi, vagy kipanírozza őket, vagy saláttába aprítja és leönti majommézzel, aminek a nevével ellentétben semmi köze a majomhoz. Egy nagyobb részüket viszont elteszi télire, ecettel befőttes üvegben. Az eltett gomba nem finom, de tápláló, és ezért, amikor nincs más, meg kell enni, mert nem engedhetjük meg magunknak, hogy válogassuk. A majomméz sem nagyon finom, habár az is megeshet, hogy az, de én jobban szeretném, ha majomból lenne, mert majmot még nem láttam, vagy legalább banánból, mert azt már egyszer ettem, és azt teszi a majom is. Szóval, ha banánt teszek, az szinte olyan, mintha majmot tennék. Nagyon szeretnék majmot tenni egyszer, meg tevét, meg elefántot, mert azok messze laknak tőlünk és a mi kunyhócskánktól, ott, ahol nincs nagyapó, és nincs házatlan csiga a függben, amit cuppogva megy szét a tolókocsi kerekei alatt. Amikor nagyapó gombászik, időnként magamra szokott hagyni egy fa alatt, mert a tolószékem nélkül könnyebben mozog, és nekünk nagyon fontos, hogy minél több gombát szedjen össze. Így történt most is. Ott hagyott az erdő közepén, és azt mondta, nem mozduljak. Nem mintha tudnék, mert a talaj túl málékony. Belesüppedek, és nincs erőm egyedül kikerekezni. De nagyapó szeretett időnként úgy tenni, mintha normális gyerek lennék, ami engem idegesített, és olyankor általában visítani kezdtem. Csak most nem visítottam, mert féltem, hogy attól eltűnnek a gombák. Szóval vártam ott a fa alatt, nagyapó meg szép lassan felszívódott a ködben, ami egyre szürkébben szitelt. Én pedig eleinte abban reménykedtem, mint mindig ilyenkor, hogy hát ha jön valaki, akit nem ismerek még, de akivel találkozhatok és megismerkedhetek, akinek talán megtetszek és elvisz a faluba, vagy esetleg a városba, és magánál tart, ahogy mi is tartottunk magunknál egyszer valakit, akit úgy hívtak, hogy Morzsa, de aztán nagyapó elvitte magával a városba, és soha többé nem láttam. Nagyapó azt mondja, átment rajta egy autó. Sokáig nem akarta megmondani nekem, hogy ne legyek szomorú, pedig inkább örültem, mert Morzsa mindig ugatott, és attól nekem mindig fájt a fejem. Kint lakott az udvaron, úgyhogy nem is láttam, csak nagy ritkán. Nem járt velünk sétálni, mert nem lehetett megszoktatni, hogy ne ugráljon fel a térdemre. Nem szerettem, ha felugrálnak a térdemre, mert fáj. Morzsának volt egy kis háza, a saját kis házikója, és én is szeretnék egy olyan kis házikót valakinél az udvarban, a legjobb lenne Afrikában a házatlan csigák miatt. Szóval még irigyeltem is, és csak azért nem örültem, hogy nagyapó nem hozta haza, mert éppen tél volt, és megehettük volna a gomba helyett. Én még kutyát sem ettem soha. Szóval üldögéltem a fa alatt, rám szitelt a köd, és rám másztak az apró fekete pókok, akik nem undorodtak tőlem, én viszont tőlük rettenetesen. Lehet, hogy ez így is van rendjén, vagy mi undorodunk valakitől, vagy az undorodik tőlünk. És ez így természetes, ami jól mutatja, miért nem szerettem én a természetet. Akkor már csak nagyapóra vártam, de ő se jött. Eljött viszont az alkony, amitől elhallgatott a farkály, de én még jobban féltem, mert nem tudtam, hogy a mókusok alszanak-e éjszaka, és azért is, mert rájöttem, hogy nagyapó többet nem jön vissza hozzá. Rossz volt nagyon az emlékezete, néha teljesen megfeledkezett különböző dolgokról, bár rólam eddig még soha, mert szerencsém volt, és mert legtöbbször a szem előtt voltam.